Hogy tudod-e azt, hogy egy értelmes lényt nem lehetne büntetni? Nem szabadna? Mert a büntetéssel nem pozitív eredményt ér el egy értelmes lénynél, hanem negatív eredményt. Tehát egy állatot lehet büntetni, mert az tisztán ösztönlény, de egy embert büntet valaki, akkor onnantól kezdve az nagyon nagy baj. Mert a büntetés hatására kialakul abban a lényben egy olyan fajta működés, amit valamilyen szinten félelemnek nevezünk, hogy ahhoz a félelemhez kötődően, ugye mert mit okoz egy büntetés? Lelki vagy fizikai fájdalmat. Hát attól függ milyen büntetés. Ha fizikai büntetés, akkor fizikai fájdalmat, ha lelki büntetés, akkor lelki fájdalmat okoz. És ezáltal, hogy fájdalmat okoz egy büntetés, rögzül a tudatalattiban. Méghozzá olyan formában, hogyha hasonló helyzet kezd kialakulni, vagy kialakul az ember életében, egy kicsit hasonló, bőven elég, akkor az illető már előre vagy abban a pillanatban átéli azt a fajta érzést, amit a büntetéskor érzett. Most gondolj bele, mit tudom én, cselekedett egy gyerek valamit, amire megbüntették, mondjuk először, nem másodszor, nem tizedszer, először megbüntették, és utána ugye miért cselekedett rosszat? Nem szándékosan, mondjuk tudatlanságból, vagy valamilyen hibázásból követett el. Na most tudjuk jól, hogy az ember az hajlamos a hibázásra, sőt a tudatlanságra is, ha tudatlanságból való cselekvésből keletkeznek a hibák. Tehát az ember mondjuk hibázik, legyen az egy gyerek, és ennek fogják, és a szülő mondjuk megbünteti. Ennek hatására ugye lesz egy lelki fájdalom a gyerekben, ami rögzül, és utána mondjuk tételezzük föl, hogy megint hibázik, és azt fogja csinálni, hogy rögtön átéli azokat a helyzeteket, tehát a következőt csinálja, hogy akkor megint ugyanaz fog történni velem, mint az előző helyzetben. Gondolj bele, ezt felnőttként pontosan ezt csinálod, tehát hibázol, és már arra gondolsz, hogy azt fogják veled tenni, mint az előző alkalommal, és ezért fogod, és azt fogod csinálni, és a gyerek is ezt csinálta, hogy elhallgatja az ember az ártó tettet, hogy hát ha nem derül ki a következmény. Ez az elhallgatás. Nekem mindig apám azt mondta, nem az a baj, hogy hibáztál, hanem az a baj, hogy elhallgattad. Mindig ezt mondta gyerekkoromban. Tehát a gyerek az elhallgatja, vagy a felnőtt elhallgatja, maga az elhallgatás is már egy ártótett, és annak az lesz a következménye, hogy előbb-utóbb úgyis kiderül, hogy ott volt egy ártótett. De nem is ez a lényeg, hogy ki fog derülni, hanem az a lényeg, hogy az elhallgatás után, mivel az is egy ártótett, nem áll meg az ember működése, hanem úgy működik, hogy neki be kell bizonyítani a saját igazát. Tudod miért kell bebizonyítani? Mert egy alapműködése az embernek, a túlélésének az alapműködése, hogy neki igazának kell lennie, és ha neki nincs igaza, akkor ez a túlélését is veszélyezteti. Ez egy egós működés egyébként, tehát a túlélés ellenes, ha ő neki nincs igaza, és mivel igaza kell lenni, neki be kell bizonyítani azt, hogy neki igaza van, és újból elköveti, most már szándékosan az ártó tettet. És onnantól kezdve elindult az illető a lejtől lefelé, mert szándékos
tettek elkövetése az nem azonos már a hibázással. A kettő közt óriási különbség van, és ez a büntetésnek köszönhető. Ezért van az, hogyha valaki hibázik és ezért dutyiba zárják, utána sokkal nagyobb esélye van arra, hogy újból vissza fog kerülni a börtönbe, mint annak, hogy nem fog visszakerülni a börtönbe. Oké? Tehát, hogy visszaeső lesz. Pont azért, mert ő elkövetett valamit, hibázott, tehát nem szándékosságról van szó, hibázott, ezért becsukták, és neki be kell bizonyítani az, hogy neki igaza volt. Tehát ott kezdődik a dolog, hogy gondold végig, hogyha mondjuk téged becsuknának azért a börtönbe, mert hibáztál és nem szándékos voltál, akkor természetes dolog, hogy az ember úgy működik, hogy neki be kell bizonyítani azt, hogy neki igaza kell, hogy legyen. És ezért már a következő alkalommal szándékosan fogja elkövetni valami hasonló hibát. Nem hibát, hanem az már cselekmény, ártótett. Tehát ez azt jelenti, hogy mi emberek így működünk, és ezáltal az ember képes arra, hogy egyre mélyebbre és mélyebbre süllyedjen. Tehát az a helyzet, és mind ez a büntetésnek köszönhető. Tehát egy értelmes lényt, amelyben lélek van, tilos lenne büntetni. Tilos lenne. Tehát ha megnézel egy olyan személyt, aki mondjuk felnőtt korában ott ül a börtönbe, azt tutira veheted, hogy gyerekkorában kapott bőven büntetést. Tutira veheted. Sőt, a visszaesőket megnézed, azokról már nem is beszélve. Oké? Tehát ha egy gyereknél azt akarod, hogy börtöntöltelék legyen, akkor büntesd meg jó sokat gyerekkorban. Komolyan? És akkor a börtönbe fog kikötni. Jó? Sőt, minél többet esetleg úgy büntesd meg, hogy mondjuk a gyerek esetleg igazságtalannak érzi azt a büntetést teljes egészében. Márpedig az első alkalmat mindenki igazságtalannak érezte, mert nem szándékos volt a cselekvés, hanem hiba volt mindössze, egy hibázásról beszélünk. Na most ugye ez hogy jutottam a büntetéshez, hogy vannak olyan ugye írások, amiben meghatározzák bizonyos istenek cselekvését, és gondoljátok végig, hogy egy csomó olyan istennel találkozhatsz ezekben az írásokban, amely büntet. Na most képzeld el, akkor az egy tudatlan Isten? Nem. Csak tudja, hogy az emberek nem tudják, hogy mi a büntetésnek a következménye, mert senki nem tanítja nekik. Oké? És ezáltal büntet az az Isten. Tehát egy jó Isten nem büntet. Világos ez? Amelyik Isten valamikor is valamilyen írásában büntetett, az már nem jó Isten. Világos ez? Tehát nagyon egyszerű, csak meg kell nézni a vallási iratokat. Meg kell nézni, hogy abban van-e olyan cselekvése annak a teremtőnek, annak az Istennek, ami büntetés. Például, csak most mondok egy dolgot, kiüzetés a paradicsomból. És akkor már rögtön rájössz, hogy az az Isten, amit ott leírtak, az nem egy jó Isten volt. Hoppá, hoppá, hoppá.
ami annyit jelent, hogy az embernek most el kellene gondolkodni, ha ilyeneket tud, hogy valóban egy rossz Istent írtak ott le, vagy átírták. Oké? Egyik se jó. Oké? Tehát bármilyen olyan írás nézel, akár milyen forrásból, ahol az embereket büntetni akarják, akkor az tuti, hogy nem jó forrásból van. Oké? Jó? Tehát egy ember úgy működik, hogyha elkövet valami hibát, akkor egyszerűen föl kell hívni a hibájára a figyelmet, és ő simán, mivel még akkor tudod ezt megcsinálni, hogy még nem jutott le az etikában, akkor az illető simán kijavítja a saját hibáját. Világos ez? Tehát egy gyerek, ha még hibázott és először csinálta, akkor fel kell hívni a hibázására a figyelmet, és arra, hogy a következőben hogy csinálja és hogy ne csinálja a dolgokat. Világos ez? Tehát a hibázásnak az ellenszere nem a büntetés, hanem a tanítás. Világos ez? Tehát minden embert, aki hibázik, tanítani kellene, nem büntetni. Hát de hogy kellene tanítani, ha nincs ilyen tudás? Ez a baj. Az emberek nem rendelkeznek, sőt a hatalomban lévő emberek sem rendelkeznek azzal a tudással, amivel segíthetnének azokon az embereken, akik hibáznak. De sajnos ugye sokan úgy ülnek már a börtönökben, hogy már nem hibázásról beszélünk, hanem szándékos cselekvésekről. De akkor is annak az előzménye a hibázás volt. És ha az emberek megértenék a saját maguk működését, és egy olyan ember, aki börtönben ül, megismerné a saját maga működését, akkor rájönne arra, hogy ő alapvetően egy etikus embernek született, és nem egy bűnözőnek. És rájönne arra, hogy ő képes arra, hogy etikus legyen, és képes a fizikai világban teremteni. Mert ugye miért lesz valaki bűnöző? Például egy olyan bűnözőről beszélek, aki fogja és elveszi más vagyonát. Tudod miért lesz bűnöző? Mert ő azt hiszi, hogy nem képes vagyont teremteni. Azt hiszi magáról. Érted? Hogy nem képes vagyont teremteni. Ezért fogja és mástól elveszi, aki megteremtette. De ő tudná, hogy ő képes vagyont teremteni. Mert ugye miért nem képes egy ember vagyont teremteni? Mert nincs hozzá tudása. Milyen egyszerű. A másiknak meg volt hozzá tudása. Tehát mivel neki nincs hozzá tudása, ezért ő azt hiszi magáról, hogy ő képtelen erre. Ezért fogja és elveszi mástól. De ezért cserébe fogják, bezárják a dutyiba. Tehát ha megnézed, az egész társadalom hát valami abnormális módon működik. Úgy ahogy van, onnantól kezdve, hogy a gyerekek cseperednek és a szülők büntetnek, onnantól kezdve. Tehát egy embernek úgy kell működni, hogy képes legyen a teremtésre. Na ahhoz, hogy képes legyen az ember a teremtésre, jó állapotban kell lennie. Ahhoz, hogy jó állapotban tudjon maradni, lenni állandó jelleggel az ember, neki az élethelyzeteit helyesen kell kezelnie. Ha nem kezeli helyesen az élethelyzeteit, akkor problémákat idéz elő, és ezáltal rögtön lemegy a hangulata a problémáktól. Tehát az embernek egyszerűen létfontosságú, hogy az élethelyzeteit minden helyzetben helyesen kezelje.
de az embernek nincs hozzá tudása, mert nem adnak tudást ehhez. De az ember foglalkozik azzal, hogy az élethelyzetei helyes kezeléséhez legyen elég tudása, akkor elkezdi az élethelyzeteit helyesen kezelni, és egyre kevesebb és kevesebb problémát idéz elő az adott személy. És ez azt jelenti, hogy ha az ember jó állapotú, az akkor tud lenni tartósan jó állapotú, hogyha az élethelyzeteit helyesen kezeli. De az élethelyzeteit az ember akkor tudja helyesen kezelni, ha jó állapotú. Egy nem jó állapotú ember hiába tanult, elveszíti a tudását, amikor rossz hangulatban van. Tehát egy olyan ember, amelyik tanul, figyel arra, hogy jó állapotban legyen. Azáltal, hogyha jó állapotban van, és van tudása is, akkor gyakorlatilag szinte nem hibázik. Vagy csak nagyon-nagyon ritkán. De ha hibázik is, akkor is tudja magáról, hogy ki tudja javítani. Miért? Mert megvan hozzá a tudása, hogy a hibáját kijavítsa. Világos ez? Tudja magáról, hogy ő képes arra, hogyha hibázik, a hibát kijavítsa. Világos ez? Na, a bűnözőnek nincs tudása, azért ül a dutyiba. És ő azt gondolja magáról, hogy ő csak arra képes, hogy lopjon. Vagy csaljon, vagy hazudjon. Gondold végig, mekkora különbség ez a két ember között. Tehát egy embernek, amelyik azt gondolja magáról, hogy ő nem képes csak lopásra, hazugságra, meg csalásra, ha elkezdik fejleszteni, akkor előbb-utóbb képes arra, hogy magáról azt képzelje, hogy ő erre is képes, meg arra is, és ez etikus és törvényes dolgokról van szó. Meg arra is, meg amarra is. Tehát nem csak lopni, csalni, hazudni képes, mert arra bárki képes, nem? Az nem kell iskola, hogy az ember lopjon, csaljon, hazudjon, nem? De az ember elkezdi a tanulást, és látja a példákat, látja a mintákat, és van lehetősége a gyakorlásra, akkor az ember szépen, fokozatosan képessé válik arra, hogy egyre jobban és jobban kezelje az élethelyzeteit. És egyre kevesebbet hibázzon. Tehát az ember, hogy mire képes az életében, ez alapvetően tudod mitől függ? Két dologtól. Mit képzel magáról, és milyen tudása van. Na most vannak olyan emberek, akiknél az egyik megvan. Az első, tudod? Tudása semmi, de azt képzeli magáról, hogy ő valami fantasztikus lény. Na ennek a kettőnek azért párhuzamosan kéne működni. Mert egy olyan emberrel találkoztok, akinek a tudása nem sok, simán átlagos, de közben túl sokat képzel magáról, azt valahogy kerülni szoktuk, nem? Mert akkor egója van, hogy majd szétdurran tőle a feje.